ahogy ez a holdról is látszik, egyházas haraszti határában hatalmas szeméthegy égtelenkedik immár lassan, vagy hát nem lassan, több mint egy évtizede. Úgyhogy eljöttünk ide személyesen, és megnézzük, hogy mi a helyzet. Több mint egy évtizede húzódik egy baranyai kis falu, egyházas haraszti kálváriája egy hatalmas szeméthegyel. Többen jó üzletet láttak abban, hogy vegyes összetételű, nem veszélyes hulladékot szállítanak a volt TS telephelyre, mindössze 150 méterre a lakóházaktól. Tulajdonosok jöttek-mentek, repkedtek a felszólítások és a bírságok, de a szeméttel ezidáig nem igazán kezdtek semmit. Hát sikerült megtalálnunk a szeméttelepet, hát nem csak a holdról látszik, hanem valóban élőben is, egy az egybe, viszont olyan nagyon messzire elsőre nem jutunk, ugyanis itt áll egy szép nagy sorompó, mellette egy felirattal, hogy illetékteleneknek belépni tilos. Azért persze nem adjuk fel ilyen könnyen, és megpróbáljuk máshonnan megközelíteni a kérdést. Innen a szántóföldek felől megközelítettük a területet, és mivel semmilyen kerítés meg tiltó tábla nincsen, ezért halált megvető bátorsággal és a családon átküzdve magunkat egy kicsit beljebb megyünk, hogy megnézzük, hogy pontosan mi van ezekben a szemétkupacokban. Közelebbről is szemügyre véve a szeméthalmat, tehát látszik, hogy van itt minden, nem tudom, ez kátránynak tűnik, egy porraloltó, van itt gumicső, egy kis műanyag, és hát ez egyik kedvencem egy 2012-es kártyanaptár. A szemét eredeti tulajdonosa a Berényi Hulladék Hasznosító Kft. Volt, amit Berényi László, volt fideszes parlamenti képviselő alapított 2010-ben. A politikus azt mondta, azért fogott a hulladékhasznosító vállalkozásba, mert az szerepelt a tervekben, hogy az Ormánságban brikett üzem épül, és ennek működéséhez, valamint a közeli cementgyárban használták volna fel a Dunaújvárosi papírüzemből származó hulladékot. Ebből azonban végül semmi sem lett, a céget pedig a képviselő eladta. Az új társaság sem volt sikeresebb, majd végül egy harmadik céghez került a hulladék, amely most egy új befektetővel együtt próbálja hasznosítani a szemetet. Eddig ez a projekt is döcögve halad. Az egészséges környezetért Kft-t ugyanis már megbírságolták, mert a megengedetnél jóval több, nagyjából 4000 tonna hulladékot halmozott fel, amelyben ráadásul nem engedélyezett fajta is van. Nem csoda, hogy a helyiek is csak mérsékelten lelkesek. Hát polgármester asszonynal majdnem sikerült beszélnünk, de mire visszaértünk az önkormányzati hivatalhoz, addigra sajnos el kellett mennie, viszont megengedte, hogy telefonon felhívjuk, úgyhogy most felhívjuk, és akkor beszélünk vele így. Tessék, Beszkotovics Laura. Jó napot kívánok, én pedig Katus Eszter vagyok az Átlátszótól. Ugye a következő ügyben keresném, hogy ugye itt van már több mint 10 éve ez a szeméttelep ugye egyházas haraszti határában. Ugye annak idején, meg hát azóta is több cég látott ebbe potenciált, hogy ebből majd pénzt keres, de hogy eddig nem nagyon sikerült, és hogy hát azóta is itt vannak a szeméthegyek. Hogy hát ön, mint polgármester, most mit lát, hogy van remény arra, hogy végre történik az új tulajdonossal változás, vagy inkább csak óvatosan bizakodóak, hogy látja most a helyzetet? Igazából én inkább az óvatosan bizakodó állásponton vagyok. Per pillanat egy tulajdonosváltás van a cégnél, akit az előbb említett. Igazából őnekik minden engedélyük megvan ahhoz, hogy a szemetet, vagy az ott lévő hulladékot feldolgozzák, és azt mondták, hogy ez egy egy-két hónapos folyamat, amíg a tulajdonosváltás lezajlik, és hogy 3 hónap múlva már látni fogjuk az eredményeket, hogy megkezdődik a hulladék feldolgozása. A riport készítése során természetesen megkerestük az Egészséges Környezetért Kft-t is, amelynek képviselői mindvégig készségesek voltak, és minden kérdésünkre válaszoltak. Mint mondták, bíznak abban, hogy hamar megkapják a szükséges engedélyeket, és elkezdhetik a munkát. Sőt, még ahhoz is hozzájárultak, hogy a telepen forgassunk.